Szent Vince napján a hagyományoknak megfelelően az új esztendő 22. napján, a néphagyomány szerinti első szőlőbor időjós napon a Szent Vince szobornál gyűltek össze a budafoki Promontórium borlovagrend tagjai, hogy közösen emlékezzenek a vértanúra, a bortermelők védőszentjére. Nekünk valamilyen formában a hagyományőrzést és a közjót kell szolgálni. A mi egyesületünk, ez a budafoki Promontórium Borlen, ez tulajdonképpen a közhasznúsága miatt is támogatott egyesület, és rendszeresen tartunk borklubokat, például ezen a héten is van Budafokon, ezek nyitottak, és mi a kultúrát mértékletes borfogyasztásra próbáljuk fölhívni a figyelmet. Borszentek száma elég nagy, ugye kezdődik Szent Vincével, és annak idején az önkormányzat segítségével épült ez a szobor, ez az emlékmű. Ilyenkor mindig szoktunk egy kis borral, pogácsával, új borral természetesen megvendégelni az ideérkezőket, és kérünk egy papi áldást is a szőlőre, és nézzük, hogy vajon kisüt-e a nap, mert hogyha csorog a vince, tele a pince. Idén már 6. alkalommal találkoztak a borlovagok a Gellért hegy lábánál, ahol termést ígérő szőlővesszővel, venyige koszorúval, áldással, új borral, pogácsával tartották meg a megemlékezésüket. A termőre fordult szőlőkről vesszőt vágtak hajtás, termésbecslés céljából, és ezeket hozták el az ünnepség helyszínére, hogy azokat az áldást követően egymás között szétozhassák. A Szent Gellért plébánia káplánja, Bakos Zsolt atya hívta imára a lovagrend tagjait, majd végül Isten áldását kérte az idei szőlőtermésre, és megszentelte a szőlővesszőket. Az eseményre ellátogatott Szabó András önkormányzati képviselő, és Györgyevics Miklós Újbuda egyházügyi tanácsnoka is. Nagyon örülök neki, hogy a Promontor borlovagrend most már évről évre itt tart egy ilyen Szent Vince napi megemlékezést. Az új bor elkészültéhez kapcsolódóan egy jobb termésért, egy idei jó termésért is fohászkodva. Úgyhogy én azt gondolom, hogy ez egy fontos és kedves hagyomány itt a kerületben. A Promontórium borlovagrend megjelent képviselői között több megbecsült újbudai tag is jelen volt. Közülük Meskó Bánk előadó művész idézte fel a borászok védőszentjének is tartott Szent Vince életét és vértanúságát.